Gyárfás István és Tóth Illés gitárjátékával vette kezdetét a Magyar Kultúra Napjának tiszteletére rendezett kiállítás a Diadal úti általános iskolában. Az intézményben évek óta fontos szerepet kap a hazai kultúrhagyományok élményszerű bemutatása. Raffai Gábor igazgató megnyitó beszédében rámutatott, hogy a kultúra nem csupán művészeti alkotások összessége, hanem egy olyan életforma, amely a mindennapjainkat is meghatározza. A jelenlegi tárlat célja pedig, hogy a diákok természetes közegükben találkozhassanak ezzel az értékrendszerrel. Ez a 17. olyan alkalom, amikor is a Magyar Kultúra Napja tiszteletére az iskola kiállítást rendez olyan művészeknek, vagy amatőr művészeknek, akik hajlandók arra, hogy a gyerekek köré építsenek egy olyan teret, amelyben jöhetnek, mehetnek, megbotolhat a szemük a képeken, a kiállított tárgyakon. És elmondhatjuk nekik azt, hogy mi is a magyar kultúra, mert ugye lehet fellengzős, közhelyes mondatokat mondani róla. A mi fejünkben, itt a Diadal úti általános iskolában, remélem a tantestület nagyobbik részének, úgy él a kultúra, hogy olyan, mint egy úszó jéghegy, természetesen a csúcsai a víz felett csillognak, villognak, és nagyon büszke lehet rá a nemzet, de azt hiszem ez a jéghegy csúcs sem létezik a víz alatt megjegesedett és izmosodó jégtömbtesttől. És úgy gondolom, hogy a magyar kultúra sem csupán művészet, csupán zene, csupán festészet, csupán tánc, hanem a magyar kultúra az életformánk is. A folytatásban Virág Mihály önkormányzati képviselő köszöntötte a megjelenteket. A jelenlévők előtt rávilágított a művészet közösségformáló erejére, valamint arra a jelenségre, hogy az adott művészet képes összekötni különböző életkorú és hátterű embereket, akár alkotókról, akár pedig befogadókról van szó. Ez az este többről szól, mint csupán a festmények bemutatásáról. Azt mondják, a művészet nem ismer kort, csak szenvedélyt. Amikor több mint egy évvel ezelőtt egy kedves felkérésnek, egy töretlen hitnek, egy szenvedélyes elkötelezettségnek köszönhetően ez a festőklub útjára indult, talán sokan csak egy kellemes időtöltést reméltek. Ma viszont, ha körülnézünk ezeken a falakon, látjuk, hogy valami sokkal mélyebb dolog történt. A Szenior Festőklub megalakulásának hátteréről és közösségi jelentőségéről Halász Dezső önkormányzati képviselő is szólt, aki már a kezdetektől támogatója a kezdeményezésnek, és fontosnak tartja az ilyen közösségek megerősítését a kerület kulturális életében. Annak idején 2 évvel ezelőtt keresett meg engem Szentandrási Csilla, hogy a Csaba házban szeretne egy ilyen Szenior Festőklubot alakítani. Nagyon megörültem a kezdeményezésnek, és úgy gondoltam, hogy ezt mindenféleképpen támogatnom kell, hiszen olyan értékeket adna a közösségnek, ami szerintem megfizethetetlen. A Szenior Festőklub idei kiállítási anyaga tudatosan felépített tematikára épül, amely az alkotótáborok élményeit és az évszakok változását is megjeleníti. A látogatók a helyszínen többféle technikával készült munkákkal találkozhatnak, amelyek mögött hosszabb munkafolyamat és közös tevékenység áll. Sok támpont volt megadva, és ezeket a képeket már nyár óta készítik. Az egyik ilyen tematika az a festőtáborunk volt, ami Békés-Szentandráson volt. Békés-Szentandráson és Szarvason festettünk az arborétumba, úgyhogy arborétumi pasztelképeket lehet látni, illetve mivel ez szeptemberi festőtábor volt, ezért ugye a kissé hervadó napraforgókat is fel lehet lelni itt a kiállítás anyagában. Az idei tárlaton a hagyományos festői stílus mellett egy fiatalosabb, kísérletező szemlélet is megjelent. Az All Caps kollektív egy több művészeti ágat összefoglaló alkotóközösség, amelynek tagjai grafikusok, graffitisek, fotósok és zenészek. A csapat rendszeresen találkozik, közös projektekben gondolkodik és különböző műfajokat kapcsol össze. A kiállításon bemutatott munkák között festmények, valamint egyedi, objektumszerű alkotások is helyet kaptak. A csapatnak a gyökerei a legtöbb tagnál a graffiti, tehát hogy festés, festékszóróval.
de sokan dolgoznak grafikusként, mint mondtam, zenészként, tehát hogy az inspiráció meg az ihlet az ebből a szubkultúrából merül, de nagyon széles perspektívában vagy spektrumon dolgoznak a kollégáim. Ez egy válogatás egy több korábbi kiállításból. Szerintem körülbelül egy olyan 10-15 alkotónak vannak itt munkái. Itt van rengeteg egyedileg készült tehervonat, amit egy kollégánk csinált. Tehát ez az ő munkája, maga az objektum, végül is akkor ezek úgymond szobrok. A rajta lévő alkotások meg a csapat és annak baráti körünkből. A kortárs szemléletet képviselő csapat alkotásaival kapcsolatban Árvai Zsuzsanna pedagógus kiemelte azokat az értékeket, amelyeket az iskola is fontosnak tart közvetíteni a diákok felé. Hogyha bárki megnézi ezeket az alkotásokat, akkor kitartást, türelmet, gyermeki játékosságot, igényességet, kísérletezési kedvet lát, alázatot, azt, hogy alkotni jó, és hogy a művészet hidat épít, és közvetítik ezek az alkotások a vágyat a folyamatos fejlődésre. És hát ezek mind olyan értékek, amit egy iskola szívesen közvetít a diákjai felé. A Diadal úti általános iskola kiállítása idén is azt mutatja meg, hogy a magyar kultúra élő, sokszínű és a különböző generációkat is közelebb hozza egymáshoz a mindennapokban.